Kartásni ott a hivatalban, ki a férjemmel szemben ül. Engedje meg, hogy írjak önnek, így kissé ismeretlenül. Bár őszintén megmondom, drága, én jó részt ismerem magát, mivel a férjem elmeséli hivatali gondját, baját, de magáról sosem mesélt még. Innen tudom, hogy létezik, s egy feleség nem olyan mamlasz, mint amilyennek képzelik. Tudom, hogy csinos, kis pitos és roppantul eszes, a blúza meg feszes és csuda üde. S mivel a férjem is férfi, s ön nagyon ügyes, a hitvesi csók kicsit üres, kicsit üres. Rá-ra-ra-ra-ra. Kartásni ott a hivatalban, ki a férjemmel szemben ül. A munkáért vallja be bátran, nem túlságosan lelkesül. Két akta közben kis kacsintás, a büfében egy bájmosoly, s a férjem az a szegény mamlasz, úgy epedlángos, mindjárt bomol. De néha rám gondol titokban, s hogy megnyugtassa önön magát, szídni kezd át azon nyomban, már hallom is minden szavát. A nejem morcos és lombos és unott és öreg, a mosás, a gyerek, ez neki a fő. Lemaradt mögöttem nagyon, ezt nem bírom én, ezért hát kérem, hogy legyen enyém, legyen enyém. Kartásni ott a hivatalban, ki a férjemmel szemben ül. Fogadok, hogy most meglepődik, s az arca nyomban felderül. Mert nem kérem, hogy hagyja békén, és ne bántsa a férjemet, hisz tudom, hogy ilyen remek férfit nem észrevenni nem lehet. Szeretem én is őt sok éve, szeresse most végre más. Átadom önnek őt és véle egy használati utasítást. Mert bizony x-szer van gigszer, és kell már a cvikker, és nyúzza a csúza, ha borús az ég. Gyenge a gyomra, a szíve, a jégernek híve, s a 32 foga sem ég. Egész nap papucsban totyog, és horkolni szokott, de még ez sem elég. Ritkul a haja, és sok már a baja, s hogy gyenge, vagy jön a sötét. Hát bizony így van, ez x-szer, hogy sok már a gigszer, csak én tudom mennyi, s ha még ez sem elég. Ha így is szereti, hát akkor viheti. Tessék.